Bár még a naptár szerint két hét van hátra a télből, az időjárás már is akkora tavaszt idézi, a szikrázó napsütés, illetve a tudat, hogy lassan, de biztosan hátunk mögött hagyjuk az idei keménytelet, szervezetünkre és lelki állapotunkra is pozitív hatással van. Önmagában már csak attól is, hogy nő a napfényes órák száma, reggel fényre ébredünk, és tovább világos van, tehát ez önmagában olyan folyamatokat indít el a szervezetbe, ami a hangulati jólétet, a stabilitást fokozza, és az örömérzést is. A szürke, hideg hónapokban sokan küzdenek úgynevezett téli depresszióval. Ilyenkor kevesebb a napfény, korábban sötétedik, a hideg miatt pedig még inkább beburkolózunk. A szervezetünk ilyenkor úgynevezett nyugalmi állapotba kerül, mondja a szakember. Sokakat érint ez a probléma, azonban odafigyeléssel könnyebben átvészelhető ez az időszak. Optimális télen is megtartani az aktivitást. Ugye nagyon sokan arra hivatkozva nem mennek a szabadba, hogy hideg van, fúj a szél, sötét van, pedig a téli hónapokban is kellő öltözékkel lehet sportolni, nagy sétákat tenni, tehát mindenképpen a kifelé fordulás. A szénhidrát szegény, de vitaminokban gazdag étrend, fogyasztása, társas kapcsolatok, keresése, különböző programoknak a, a, beiktatása segít legyőzni ezt a átmeneti időszakot minden évben. A tavaszra hajazó időjárástól bizonyítottan boldogabbak vagyunk, azonban a téli depresszió után sokakat utolér a tavaszi fáradtság is. Ez önmagában attól is lehetséges, hogy télen azért kiürülnek a vitaminraktárak, és több energiát fogyaszt és használ fel a, a szervezetünk, tehát télen hiány vagyunk vitaminoknak, és ébred a szervezetünk is, úgy, mint a, a természet. Fokozott vitaminfogyasztás, sport, ezt nem győzöm elégszer hangsúlyozni, mert a sportnak kifejezetten pozitív hatása van. A hangulati stabilitásra olyan hormonok, örömhormonok termelődnek, ami a szervezetet is egy, egy aktívabb üzemmódba állítja át. Az előrejelzések szerint a hét közepéig biztosan élvezhetjük a tavaszias napsütést, ez pedig sokaknak nyújtott egy kis vigaszt, amíg lassan, de biztosan beköszönt az igazi tavasz.